Ismét itt nálam. A mai videóban hoztam néhány budapesti leget. Ezekre a helyekre ellátogattam, és készítettem néhány felvételt, valamint néhány érdekességet megosztanék róluk. Ha érdekel, akkor kérlek, tarts velem a további néhány percben. Köszönöm! Az első helyszín az Budapest legrégebbi kertje, a Károlyi kert. Amit érdemes róla tudni, az, hogy magasrangú egyházi, majd polgárok és nemesi családok kezén forgott, majd a 18. században került a Károlyi családhoz ez az ingatlan. A háttérben látható még a Petőfi Irodalmi Múzeum is. A 20. század első feléig magas kőfalak vették körbe ezt a gyönyörű kertet, majd 1929-ben nyíltak meg a kapuk, úgymond a nagy közönség előtt. Kerékkönyv társaságában több órát is el lehet tölteni ebben a gyönyörű oázisban. A következő állomásom az nem túl izgalmas és lebilincselő látvány, hanem szimplán csak így érdekes és említésre méltó. Az a legrövidebb utcanév, az Ó utca. És hogy hogyan is alakult ki a név, az valószínűleg egyszerű. Régebben az újonnan felépülő utcákat New Gasnak, vagyis Új utcának nevezték el. Ugye utána hamarosan lett egy újabb utca is, és akkor ragaszkodtak a rég bevált taktikához, és persze szembesültek vele, hogy legyen a régebbi Új utca, Átgász, ez az a régi utca, és a vadonatúj, meg hát mi lenne más, mint a New Gas. Így járt az Ó utca is, először New Gasnak hívták, de amikor megépült egy másik utca, akkor átnevezték Átgásszévá, és ekkor alakult ki az Ó utca név. Most pedig jöjjön az én egyik személyes kedvencem, az a központi vásárcsarnok. Ez duplán bővelkedik a legekben, ugyanis ez a legelső és legnagyobb vásárcsarnok Budapesten. Információ bőven akad róla. Amit érdemes tudni, hogy a mai Szabadsághíd Pesti hídfőjénél volt a fővámház, ahol a Duna folyamon szállított áruk elvámolását végezték. Ezt a csarnokot a felszín alatt folyosó kötötte össze a Dunai rakparttal, és ugye innen is ered a neve, hogy Fővám téri központi vásárcsarnok. Amit még érdemes tudni, hogy Pest Samu építészműegyetemi tanár tervein alapján készült el 1897-ben, a bejárati főkapukon neogótikus stílusjegyek, a tető pedig pécsi zsolnai gyár színes épületkerámiái láthatóak. Az alapterülete körülbelül 10.000 négyzetméter. Érdekessége még, hogy 1999-ben elnyerte az építészeti szakma legkiemelkedőbb nemzetközi elismerését.
2013-ban a CNN Travel Európa legjobb piacának nevezte, majd elnyerte az Európa legszebb vásárcsarnoka címet is. Ajánlom azt a helyet, hogyha egy budapesti túrát tartunk, hogy ide érdemes betérni, már csak a látványért is. És most következzen a legmeredekebb és egyben legkülönlegesebb hangulatú utca, a Gülbaba utca. Az iszlám legészakibb zarándokhelye is. A Rózsadomb és Felhívíz városrészek határán található. Az utcát ma új, modern és omladozó lakatlan régi épületek egyaránt szegélyezik. Ha egy igazán nyugodt, eldugott, kellemes kis hangulatos helyre vágysz, akkor mindenképp látogass el ide. A következő utam a várba vezetett, ahol a legrégebbi épületet tekintettem meg, a Vörössön házat. Ez a ma látható épület 4 az 1200-as évek második felében épült ház egyesítésével jött létre. Az ingatlanon ma is látható néhány középkorból maradt elem, például a jellegzetes ablakkeretek vagy ajtónyílások. Rengeteg funkciója volt az elmúlt pár száz év során. Volt táncterem, Magyar Gyermekszínháznak a színhelye, 1805-ig fogadóként működött, majd 5 évvel később jelentős átépítés kezdődött, és az épület ekkor kapta a klasszicista jelleget. A ma is látható Vörössön dombormű is ebben az időszakban került a homlokzatára. Nem túl élénk épület, de ha a falai beszélni tudnának, akkor sok mindent mesélhetnének.
Nem messze innen ellátogattam a legrégebbi cukrászdába, ami 1827 óta megszakítás nélkül a város legrégebbi patináns cukrászdája, ez a Rousseau. Itt a főhercegek, grófok, de még a királyi család tagjai számára is innen hordták az édességeket. A berendezés túlélte az 1849-es szabadságharc és a II. Világháború ostromait is. Ez a látvány és az a belső tér magával repített a királyi korokba, ami számomra nagyon elbűvölő. Na. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, akkor kérlek tarts velem a további részben, remélem tudtam néhány érdekességgel szolgálni. Szia!